kedves érdeklődők a Magyar Kultúra Napján 2014. január 18-án. A kézirat szerint Kölcsey Ferenc 1823-ban ezen a napon fejezte be a himnusz megírását. Erre az eseményre emlékezve 1989 óta ünnepeljük a Magyar Kultúra Napját. Ebből az alkalomból mi is megérkezünk a csömöri kántával. Sokan kérdezhetik, mi is az a kánta. Röviden, éneket jelent, a latin canta szóból ered, amely a magyar kifejezésekben is használatos több változatban. A kántálás sok helyen az éneklés megfelelőjeként terjedt el. A kántor pedig az egyházi felekezetek zenei irányítója, legfőbb személye, és sok helyen ma is önálló foglalkozásként végzik munkájukat. Így tehát a csömöri kánta csömöri éneket jelent. A csömöri kánta lényegében tehát a csömöri énekes együttesek együttműködése, találkozója. Az Amantis Kamara Kórus, a Báló Lipót népdalkör, a Tiszta Forrás népdalkör és a Vox Annui vegyeskar közös elhatározása alapján évente 2 alkalommal összejönnek egy-egy csoport próbáján. A vendéglátó együttes bemutatja mindazt, ami a színpadon a közönség előtt sohasem látszik. Hogyan zajlik a bemelegítés, a beéneklés, hogyan közelítenek egy-egy zenemű belső világához, hogyan jutnak el egy-egy dal szereprészterű megformálásához. Tanulságos a vendéglátó műsorválasztása, a belső élet kendőzetlen bemutatása és a szakmai problémák megoldásának módszere.